Gondolj bele, éveket töltünk az iskolában, megtanulunk képleteket, évszámokat, definíciókat, de amikor kilépünk az életbe, rájövünk valamire. A legfontosabb dolgokat senki nem tanította meg. Ebben a videóban 10 ilyen dolgot mutatok, és lehet, hogy némelyik teljesen megváltoztatja a gondolkodásodat. Kezdjük! 10. Az idő a legértékesebb dolog. Az iskolában az idő csak határidő, dolgozat, házi feladat, de az életben az idő minden nap csak 24 órából áll, és minden perc, amit elpazarolsz, örökre eltűnik, nem jön vissza. Az igazán sikeres emberek nem azért jutnak előre, mert több idejük van, hanem mert jobban használják. 9. Nem mindenki akar jót neked. Gyerekként azt tanuljuk. Legyél kedves. Segíts másoknak. De az élet nem mindig ilyen. Lesznek emberek, akik kihasználnak. Lesznek, akik csak akkor vannak melletted, ha érdekük fűződik hozzá. És lesznek olyanok is, akik mosolyognak rád. De a hátad mögött mást mondanak. Ezért fontos, hogy megtanuld. Kiben bízhatsz meg? 8. A kudarc szükséges. Az iskolában a hiba rossz, rossz válasz, rossz jegy, de az életben a kudarc tanít. Minden hiba egy visszajelzés, egy jel, hogy min kell javítanod. Ha nem hibázol, valószínűleg nem is próbálkozol igazán. 7. A pénzügyeket nem tanítják meg. Hogyan kezeld a pénzed? Hogyan spórolj? Hogyan ne költs feleslegesen? Ezekről szinte senki nem beszél. Pedig ezek határozzák meg, hogyan élsz. Sokan csak akkor tanulják meg, amikor már hibáztak. És ez gyakran nagyon drága lecke. 6. Az önbizalom tanulható. Sokan azt hiszik, az önbizalom vele született, pedig nem az. Az önbizalom épül, lépésről lépésre, minden egyes sikerrel, minden egyes bátor döntéssel. Minél többször lépsz ki a komfortzónádból, annál erősebb leszel. 5. Az emberek ítélkeznek. Bármit csinálsz, valaki mindig véleményt fog mondani, mindig lesz kritika, ez elkerülhetetlen. A kérdés az, hogy hagyod-e, hogy ez visszatartson. 4. A kommunikáció mindent eldönt. Nem csak az számít, mit mondasz, hanem az is, hogyan mondod. Egy jó mondat lehetőségeket nyit meg. Egy rossz mondat bezárja azokat, és ezt az iskolában alig tanítják. 3. Az egészséged mindennél fontosabb. Amíg egészséges vagy, nem is gondolsz rá. De amikor valami nincs rendben, minden megváltozik. Nem számít a pénz, nem számít a jegy, csak az, hogy jól legyél. 2. Nem kell mindenkinek megfelelned. Nem tudsz, és nem is kell. Ha mindig mások elvárásai szerint élsz, elveszíted önmagad. Az igazi szabadság ott kezdődik, amikor a saját utadat járod. 1. Te felelsz az életedért. Nincs tanár, nincs helyes válasz, csak döntések vannak, és következmények. Te alakítod, merre haladsz. Ez ijesztő, de közben ez a legnagyobb lehetőség is. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot, és iratkozz fel a Brutál Toplista Official csatornára. Írd meg kommentben. Szerinted melyik volt a legdurvább? Hamarosan jönnek még brutális toplisták.